Sziasztok, én Oliver 2006 vagyok, és ez itt egy újabb Clash of Clans-es videó. Mint ígértem, ez egy edit base-es videó lesz, úgyhogy álljunk is neki. Ugye hát szerintem mindig fontos, hogy a TH-t bevédjük. Ugye az előző elrendezésemről majd többet fogok beszélni, de most akkor ezt megmutatom. Ugye mindig az erős falakra hajtsunk, így, és ekkor mindig a két mortárt és két air defense-t rakjuk. A két legfontosabb. Mortár és air defense. Így. És akkor ezzel itt. Vagy még azt is meg lehet csinálni, hogy egy gold storage-t ide. Aztán a másik gold storage-t azt ide. Két elixir storage-t azt ide. Egy. Ugye szinte a legfontosabb, hogy mindent, a lehető legtöbb dolgot védjük be fallal. Mert hát ha valami nincsen bevédve fallal, akkor azt könnyen leszedhetik, és utána már, ha abból összeszednek 50%-ot, akkor egyszerűen konkrétan vége. Így. És akkor ide. Ugye minden második sarok ilyen pici kinyúlással indul, ami nekünk nem rossz, mivel így több bombot, giant bombot is akár, vagy spring trappot tudunk oda elrejteni. És ami még itt nagyon fölborítja a rendet, az az Air Sweeper. Tehát most ez a sok 3x3-as mellé ide beraktak nekünk egy két szerkettest. Ezt így. Azt ajánlom, hogy még a CC-t azt ide a Canon helyére most berakom, mert a Canon az itt nem az jó. Itt, tehát ide a CC-t azt be kell védeni, illetve valamit meg ide a végére be lehet rakni, mondjuk egy 10-es kollektort, vagy valamit, és akkor az a maradék 37 fal, az ugye hát nagyon-nagyon kevés. Azért spórolnunk kell vele. Hát ez így nem fog kijönni. És ennyi volt. Vége a falaknak. Ezt TH héten ajánlom, amikor még ezeket is ugye be tudjátok védeni. De most akkor nézzünk egy jobb elrendezést. Én arra gondoltam még, hogyha másik lehetőség, hogy nem a TH köré építünk, vagy hát nem úgy plusz alakba építünk köré, hanem így kezdünk el építkezni, mindjárt mutatom. Így. Tehát, hogy ezt most ide, ezt ide. Két air defense, azt melléjük. És akkor így szépen elkezdünk építkezni, mondjuk errefele. És akkor még közéjük mondjuk nem egy Wizard Tower-t, hanem egy ilyet. És akkor ezt itt szépen mi bevesszük fallal. Így. És ugye hát a falak sem korlátlanok. Ezért ezt így. Ide a storage-okat. Ezt egyet ide. Bár de inkább elixir storage.
Így, ezt ide. Így. És akkor ugye oda mellé a 2x2-es helyekre springtrappokat, vagy hát ugye bombokat, az mindenképpen kell ide. Vagy bármilyet be lehet rakni, vagy akár egy air sweepert. Bár azt én nem pont oda gondoltam, de mindegy. Még egy. Így. Másik két storage-ot pedig lehetőleg a vár másik végére tegyük. Mivel túl közel vannak egymáshoz a storage-ok, akkor ha esetleg valaki lootolgatni akar, mi pedig hát általában nem nagyon szeretjük, ha ellootolják a kis megtakarított pénzünket, vagy esetleg elixírünket, akkor azért jobb így bevédeni a storage-okat, mint ha mondjuk úgy védenénk be, hogy az egyik storage, tehát betörnek egy helyről, és akkor konkrétan ott van kiszolgáltatva nekik mind a két storage. Vagy hát mind a 4 legrosszabb esetben. És akkor ugye ide mellé még 2, hát aránylag gyengébb fegyvert, és akkor itt vagy ide, vagy másik oldalra befordítjuk az air sweepert. Ide másik oldalra meg mondjuk rakunk egy 10-es kollektort. Így, és akkor ezt itt, ha a falak kihúzzák, nem, 7 falunk maradt, az nem lesz túl jó. Hát igen, a falakkal nagyon-nagyon óvatosan kell bánni. Mármint úgy értve, hogy fejleszteni is kell őket, viszont csak korlátozott számban elérhetőek. Tehát azért arra is kell figyelnünk. De például, ha itt sűríteni akartok, így akár egy egész... Hát tudom, hogy az egy az nem sok, de ha egy falat meg tudtok menteni, az itt még nálam is itt nagyon sokat ér. Tehát oda nem rakok falat, akkor giantök oda úgy betörnek. Igaz, hogy eltereli úgymond a figyelmüket, de akkor se, annyira nem éri, tehát annyira azért nem éri meg. Itt ugye ez így nem lesz jó. Az ermikempeket mindig olyan helyre rakjátok, mivel nagy helyet foglalnak, ahol nagyon-nagyon be van védve az egész. Tehát ha például én ezt most ide rakom, ez átéri, ez is átéri. Teljesen jó. Más kermikempet ide, a CC fullig átéri, ez belelóg, és ez is belelóg. Itt pedig ugyanaz a helyzet, mint a maskodon, mind a kettő ugye bevédi. És akkor, amit én még nagyon szeretek használni, az a Builders 6-os szivató technika, hogy egy giant bombot. Tudom, hogy itt sokan azt gondolják, hogy ez teljesen nagy hülyeség, mivel hát most egy giant bombot, amiből alapból csak egy van, erre pazarolni. Tehát igazuk van, de megéri. Nekem ezzel már mentett meg egy csillagot, és több kupát. Tehát nem tudom, hány kupát vesztettem volna, hogyha ez nincs ott. De higgyétek el nekem, ez nagyon megéri. Hogyha kirakjátok a sarokba. Mivel ugye, ha szétszedik a középső várat, akkor mennek oldalra, már aki ugye nem rakja le a szélére. Jobban vagy hát mi jobban járunk, hogyha nem rakja le. Ő persze jobban jár, ha lerakja, mert akkor ő megmentheti magát a támadást. De ha esetleg olyan támadna, akit egyszerűen nem tudunk visszaverni, vagy hát valamennyire sikerül, a bombok meg a springtrappok ugye elvégzik a dolgukat, és már csak pár archerje maradt, még van bőven ideje, akkor azért ez nagyon-nagyon mentő lehet. Így, és ezt a 2 airbombot,
Ezt én így ajánlom, mivel nyilvánvalóan innen fognak betörni, mivel Air Defense ezt annyira nem fogja le, és egyedül a Wizard Tower van, ami így légi támadás ellen itt véd. Ezért én így ajánlom, és ezt mindig nagyon okosan helyezzétek el. Ide kell egy, meg 2 bombot ide. Mindenki innen fog támadni, ha megfigyelitek. Egyébként teljesen logikus, hogy onnan támadnak, mivel be tudnak spónolni a fákjába, meg minden, és ugye ez a bomba ez itt eddig beér, inkább rakjuk közelebb a biztonság kedvéért, mivel mindenki a csúcsához fogja lerakni, úgyhogy még egyel közelebb. Így. Így, és a 3-as bombok azok rohadt erősek, tehát ha egy közepesen erős katona belemegy, annak konkrétan már vége. És akkor most még beszéljünk ugye az alap váramról. TH nagyon erősen be van védve, ugye a 2 4-es mortárral, 2 2-es Air Defense, aztán CC is itt van, ugye Air Sweeper belóg, Cannonok majdnem átérik, Archer Towerek átérik, tehát ez szerintem ugye eléggé jó védekezés, viszont ez a másik, tehát a 2 Wizard Tower az nem éri be, de hát mindent nem lehet ugye megoldani. Én most így nagyon donítolásra készültem, ha megnézitek, a klános különkiadásunk óta már majdnem 100-at donítoltam, és kaptam egy kevéskét. Ugye hát a testvérem már 196-ot kapott, abból 180-at tőlem. És ugye hát nekem meg 192 a Troops donítom. Tehát azért, ha valaki be akar jönni, nyugodtan jöjjön, bármikor jöhettek, minimum kupa ugye nincs, bárki, bármikor, kiírtam, hogy minimum donat arány 1/2, de ez nektek nem szükséges, majd mi adunk nektek. És azt szerintem az a kis edit bézes videó ennyi lett volna. Sziasztok!